Az ókori egyiptomi doktornő egy napja. Írta Elizabeth Koch. Fordította Vida Andrea. Elmondja Ambrus Attila József. Egy újabb tikkasztó reggel az egyiptomi Memphisben. Amint a kelő nap megvilágítja a Nílust, Peszeset ellenőrzi eszközeit. A mézet, a fokhagymát, a köményt, az akácialevelet, a cédrusolajat. Minden fontos alapanyag megvan, amivel kezelheti betegeit. Peszeset Sunu, vagyis orvos. Azért, hogy az lehessen, írnoknak kellett tanulnia, hogy tanulmányozhassa az orvosi írásokat a Perangban, az életházában. Ma már tanítványai vannak ugyanott. Tanítás előtt még meg kell vizsgálnia egy beteget. A templomépítésen megsérült az egyik munkás karja. Amikor Peszeset odaér, látja, hogy a kar nyilvánvalóan törött, és ami még rosszabb, szilánkosra törtek a csontok. Peszeset bekötözi és rögzíti a sérülést. Aztán elindul az életházába. Útközben megállítja őt egy asszony. A fiát megcsípte egy skorpió. Peszeset már sok hasonló csípést látott, pontosan tudja, hogyan lássa el. El kell mondania egy varázsigét, amivel kiűzi a mérget. Belekezd a ráolvasásba, megidézi Szelketet, az orvosok védelmezőjét és a mérgező lények istennőjét. Úgy szaval, mintha ő maga lenne Szelket. Ez a parancsoló mód a siker legbiztosabb záloga. Miután elmondta az utolsó sort, megfelelő méretű késsel nekilát, hogy kivágja a mérget a sebből. Aztán összecsomagol. Indulnia kell, de az asszonynak van még egy kérdése. Szeretné tudni, várandós-e. Peszeset megtanítja neki a csalhatatlan terhességtesztet. Ültessen el egy szem árpát és egy szem búzát. Aztán minden nap vizeljen a magokra. Ha a magok kikelnek, biztos lehet a terhességében. Az árpacsíra fiúgyermeket jelez, a búzacsíra kislányra utal. Peszeset javasol egy imát is Hatornak, a termékenység istennőjének. Amikor az orvosnő végre odaér az életházához, belefut Iszeszibe, az orvospabba. Tisztelettudóan üdvözli őt, de nagyon önteltnek tartja a papokat. Nem irigyli Iszeszi pozícióját Nerupehutként, ami annyit tesz, a királyi család végbélnyílásának pásztora, vagyis a fáraó ánuszának őrzője. Az életházában szokás szerint nyüzsögnek az írnokok, papok, orvosok és tanítványok. Papíruszokat tárolnak itt, nem csak orvosi, hanem mindenféle feljegyzéseket. Peszeset fia, Akhethotep szorgalmasan másolja az iratokat, ez is része az írnokképzésnek, amiben részt vesz. Kiemelkedően tehetséges tanítvány, de csak azért tanulhat írnoknak, mert Peszeset is az, ahogy az ő apja is az volt. Családi szakmai háttér híján a fiúknak nagyon nehéz, a lányoknak lehetetlen bekerülni ebbe a képzésbe. Peszeset felügyeli az összes memphisi Sunu és Sunu hallgatónőt. A férfiaknak saját felügyelőjük van, mivel férfi orvosoknak tilos felelni a nők kérdéseire. Ma Peszeset anatómiát tanít. Kikérdezi tanítványait a meturól, ez a testkeringési rendszere, vért szállít, levegőt, vizeletet és még rossz szellemeket is. Peszeset épp indulni készül, mikor egy sápadt sovány nő megszólítja a kapuban, és arra kéri, vizsgálja meg őt. Hatalmas, fájdalmas csomó van a felkarja alsó felén. Peszeset megnézi a kinövést, tapintásra hidegnek és keménynek találja, akár egy éretlen gyümölcsöt. Már olvasott ilyen betegségről, de még sohasem látta élőben. Erre a daganatra nincs gyógymód, nincs orvosság, sem varázsige. Minden leírás ugyanazt javasolja, nincs mit tenni.
Peszeset közli a rossz hírt a nővel, majd távozik. Elidőzik az életházának lépcsőin, gyönyörködik az alkonyodó városban. Bár keményen dolgozik, mindig lesznek olyan betegei, akiken nem tud segíteni, ahogy a rákos nőnek sem tudott. Peszesetet nyomasztja ez a gondolat, ám nincs ideje ezen tépelődni. Alig pár hét múlva megkezdődik a Nílus éves áradása, ami megtermékenyíti a talajt a jövő évi aratásra, és új betegek fognak megjelenni.